Tankok Peking utcáin és konténerek Shanghai kikötőiben. Egy ország, amely ma után majdnem összeomlott, és egy ember, aki újraindította. Ez nem gazdasági csoda, és nem is csak propaganda, hanem a kínai túlélési stratégia. De hogyan lett Kína a világ egyik legszegényebb országából világhatalom? És mit kellett érte feláldoznia? Kína számára a világpolitika ritkán puszta stratégia. Inkább emlékezetpolitika, és azon belül is leginkább a megaláztatás érzése. Az ópiumháború, a félgyarmati korszak, a polgárháború és a japán megszállás nem lezárt fejezetek, hanem tapasztalatok, amelyekre ma is állami reflexek épülnek. Amikor Mao Zedong 1976. szeptember 9-én meghalt, Kína egy mélyen traumatizált társadalom volt. Az 1958 és 61 közötti nagyugrás erőltetett kollektivizálása és iparosítása országos éhínséget idézett elő, amelyben több 10 millió ember halt meg. A 66-ban kezdődő kulturális forradalom azonban ezt nem korrigálta, hanem tovább mélyítette. Mao a politikai hatalmának visszaépítésére tömeges mozgósítást indított, a vörösgárdák pedig az állam hallgatólagos támogatásával rombolták le az oktatási rendszert, üldözték az értelmiséget és erőszakos tisztogatásokat hajtottak végre. Az eredmény nem csak gazdasági visszaesés, hanem a társadalmi bizalom, az intézményi működés és a szakértelem összeomlása volt. A maoista rendszer fennmaradt, de működésképtelenné vált. És ez a tapasztalat alapvetően meghatározta a Mao utáni vezetés stabilitás és rendfelfogását. Halála után félreállították a négyek bandáját, Mao legradikálisabb híveit, akik a kulturális forradalom politikai örököseiként a kampányok és tisztogatások folytatásában voltak érdekeltek. A párt új elnöke Hua Guofen lett, a Mao által személyesen kijelölt és finoman fogalmazva nem túl inspiráló utódja. Hua megpróbálta konzerválni a rendszert az úgynevezett két akármi elszavával. Határozottan fenntartjuk mindazokat a politikai döntéseket, amelyeket Mao elnök hozott, és rendíthetetlenül követjük mindazokat az utasításokat, amelyeket Mao elnök adott. Ez nagyjából annyit jelentett, ha nem változtatunk semmin, akkor legalább nem kell bevallani, hogy mi romlott el. Az ezt követő 2 éven át tartó párton belüli hatalmi harc során azonban Hua Guofen szépen lassan háttérbe szorult. És ekkor tért vissza az az ember, akit már kétszer eltemettek politikailag, Deng Xiaoping. Egy alacsony, láncdohányos, acélidegzetű veteránja az 1934-35-ös hosszú menetelésnek, amikor a Vörös Hadsereg a nacionalisták gyűrűjéből kitörve jutott el Észak-Kínába egy 10 000 kilométeres stratégiai visszavonulás alatt. Pályafutása alatt Mao kétszer is félresöpörte Gant, de ennek ellenére túlélte. Paraszti háttérrel, erős szecsuáni akcentussal és egy olyan élettörténettel rendelkezett, amelyet 2 dolog kötött össze. A rendszerben való részvétel és a rendszer által elszenvedett büntetés. Fiatalon Franciaországban dolgozott egy Renault üzemben, miközben marxizmus tanult, és azt kereste, hogyan lehetne Kínát modernizálni. Ami különösen ironikus, mert később Kína modernizációját részben épp a nyugati ipari logika átvételével gyorsította fel. A nagyugrás idején a rendszer része volt, ezért is tudta, hol recseg. A kulturális forradalomban pedig ugyanaz a gépezet őt is bedarálta. A fiát a vörösgárdisták megkínozták és kidobták egy 4. emeleti ablakon, őt magát pedig vidékre száműzték, ahol egy traktorüzemben kellett dolgoznia. Gant nem volt liberális, és nyugati értelemben sem volt demokrata. Az egypártrendszert nem kérdőjelezte meg, legfeljebb finom hangolni akarta, de nem volt annyira ideológiailag elvakult se, hogy ne lássa, gyökeres változásokra van szükség. Gant látni akarta, hogy mit is jelent a fejlett világ. 1974-ben New Yorkban az ENSZ közgyűlésén jelezte, hogy Kína kilép az elszigeteltségből. És közben azzal is szembesült, hogy az ország lemaradása nem a részletkérdéseken múlt, a probléma sajnos rendszer szintű. Gant viszont nem kapitalizmust akart, hanem egy működő Kínát. Az első nagy, szimbolikus lépése az oktatás helyreállítása volt, aminek következtében 1977-ben újraindult az egyetemi felvételi vizsga, és azonnal közel 6 millió ember jelentkezett.
Ez nem pusztán oktatáspolitika volt, hanem társadalmi robbanás. A modernizáció kulcsa a tudomány és a technológia fejlesztése. Képzett és hozzáértő emberekre van szükségünk, nélkülük hogyan tudnánk fejlődni? Kína jelenleg legalább 20 évvel le van maradva a fejlett országoktól a tudomány, a technológia és az oktatás terén. A következő évben GAN engedélyével egy 30 fős küldöttség indult Hongkongba, Japánba és Európába tanulni. Többek között meglátogattak egy svájci erőművet, valamint a párizsi Charles de Gaulle repülőteret is. Mellesleg Kínában 1978-ban még számítógépesített légirányítás sem volt. Teljesen megdöbbentette őket a brémai konténerkikötő mérete és a francia mezőgazdasági termelékenység szintje. Ekkor vált a 4 modernizáció, a mezőgazdaság, ipar, honvédelem, tudomány és technológia végre nem jelszóvá, hanem programvázlattá. De miért kellett ez ennyire? A válasz prózai, már kellemetlenül egyszerű. 1978-ban Kína döbbenetesen szegény volt. A propaganda tervgazdaságról papíron néha növekedést mutatott, de a valóságban a helyi vezetők gyakran kozmetikázták az adatokat, ami valljuk be nem csak kínai sajátosság. És így indult el a Geijikéfen, vagyis a reform és nyitás. 1978 őszén az akkor már közel 75 éves GAN nem puszta protokollkörútra indult Észak-Kelet-Kínába, hanem hangulatot váltani. Lianoningban és Mandzsúriában a helyi vezetők pártos frázisokra számítottak, GAN viszont azt jelezte, hogy a megszokott beszédek ideje lejárt. Cserben hagytuk a csodálatos kínai népet, amely rendkívüli türelemmel viselt el mindent. GAN nyíltan kimondta azt is, amit addig csak suttogtak. A szovjet mintára épült kínai államszervezet elavult, túlbürokratizált és alapvető reformra szorult. A valódi fordulat viszont nem az északkeleti körút volt, hanem Japán. Október 22-én GAN terepszemlére ment. Acélművek, elektronika, nagysebességű vonat. Egy ország, amely elvesztette a háborút, mégis évtizedekkel Kína előtt járt. Ez Pekingben nem csak kínos volt, hanem veszélyes is. A szocialista út állítólag a modernitás felé vezetett, Japán viszont ott állt, acélból és pontos menetrendből, mint ellenpélda. Csak hogy GAN-nak volt még egy tudatos kommunikációs gesztusa, magával vitt egy tévéstábot is. De amikor a kamera ráfordult volna, hogy őt vegyék, leintette a stábot. Nem magát akarta mutatni, hanem a külvilágot, hogy azt otthon saját szemükkel láthassák az emberek. A kínai közvéleményre a hatás óriási volt. Még úgy is, hogy 1978-ban kevés tévéállomás működött, és 10 milliónál is kevesebb háztartásnak volt készüléke. De ez pont elég volt ahhoz, hogy a nyitás ne csak kormányzati döntés, hanem egy nappaliba költöző élmény legyen. Miközben a párt Pekingben irányváltásra készült, GAN reformjait a 78-as decemberi plénumra próbálták átvinni, arra a zárt ajtók mögötti pártülésre, ahol Kínában a valós döntések születnek. Novemberben a munkáskonferencián már előkészítették a terepet. Irányt jeleztek, reakciókat mértek. A reformerek készek voltak felszámolni a kommunarendszert és a családi kvótákkal kísérletezni. A konferencia végén GAN szólalt fel. Nem támadta Maót, csak mindazt, amit Mao rendszere működtetett. A személyi kultuszt, az ideológiai reflexeket és a gondolkodás hiányát. Szabadítsuk fel az elménket, és a tényekből induljunk ki. Nem ígér gyors megoldást. A változás lassú lesz, és a problémák egy részét majd mások öröklik. A következő héten a harmadik plénum jóváhagyta az irányt. GAN a joggal és az intézményekkel akarta megfékezni a maoizmus folytatását, de a párt hatalmi monopóliumát soha nem engedte el. A reform és nyitás nagy szlogenje jól hangzott, de a hétköznapokban egyetlen profán kérdésre futott ki. Lehetett egy szocialista vállalatnak profitja? A tervgazdaság logikája szerint a profit gyanús volt. GANék mégis hozzányúltak a tabu témához. 1980-tól egyre több vállalat tarthatta meg a nyereség egy részét. Aztán jöttek a felelősségi szerződések. A vállalat teljesítette az állami kötelezettségeit, a többit viszont piacon értékesíthette. Sok ágazatban kialakult a kettős árrendszer is. Állami ár és piaci ár egymás mellett. Ugyanaz a csavar két áron. Ideológiailag problémás, gazdaságilag rendkívül hatékony.
A világ is észrevette a fordulatot. 1978-ban Gan Xiaoping a Time címlapjára került, az év emberének választották. Közben pedig a geopolitika is mozdulni látszott. 1979. január 1-én az Egyesült Államok bejelentette, hogy diplomáciailag elismeri a Kínai Népköztársaságot, és átrendezte a Tajvannal fenntartott hivatalos kapcsolatait is. 3 évtizedes ellenségeskedés zárult le egy tolvonással. A hidegháború egyik ritka, pragmatikus pillanatában. 15 nappal később Gan már az Egyesült Államokban tárgyalt. Technológiát, tudást, piacot keresett a reformokhoz, és politikai fedezetet is. Jimmy Carter, amerikai elnök később úgy emlékezett rá, hogy mindenek előtt sietős ember volt. A látogatás ikonikus képe Gan texasi rodeós jelenete lett. Stetson kalapban pózolt a kamerák előtt, egy kép, amely jó rezonált a televíziós közönséggel mind keleten, mind nyugaton. Ritka, hogy egy marxista-leninista vezető cowboy kalapban legyen hiteles, de Gannak ez is sikerült. A látvány mögött azonban egy higgadtan számító elme dolgozott. Gannak szüksége volt az USA-ra, Amerika pedig akkoriban gazdasági lehetőséget és hatalmas piacot látott Kínában. Kínában mindezt a televízión keresztül látták. Az amerikaiak, akiket addig a hidegháború démonai közé soroltak, barátságosnak és segítőkésznek tűntek. Az amerikai életszínvonal pedig hirtelen nem elvont ellenségkép, hanem elérhető álom lett. A reformok kísérleti terepe nem véletlenül lett a dél-kínai gyöngyfolyó deltája, Guangzhou és környéke. A régió történelmi kereskedelmi kapu volt, amely 1949 után lelassult, az 1970-es évekre sok helyen elavult üzemekkel, demoralizált munkaerővel és krónikus hiánnyal küzdött. Ezra Fogel amerikai szociológus, aki 1973-ban járt ott, úgy emlékezett. Guangzhouban még mindig kutyás szekerek jártak, rengeteg volt a ruhátlan ember, olyan soványak, hogy az ember azon tűnődött, vajon életben maradnak-e. A párt számára különösen kínos jelenség volt, hogy fiatal férfiak százai próbáltak Hongkongba menekülni. Sokan a tengeren fulladtak meg. Ez volt a legkeményebb tükre a valóságnak. Ha az emberek elmenekültek, a rendszer veszített. Guangzhou pártvezetője ekkor Xi Zhongshun volt, Gan régi harcostársa és Xi Jinping édesapja. Xi egy akkoriban szokatlanul merész dolgot kért. Nagyobb autonómiát, vagy saját kereskedelmi politikát, külföldi tőke bevonzását és kevesebb központi beleszólást. Gan megértette az érvelést. Pénzt nem adott, abból mindig hiány volt, de engedélyt igen. Guangzhou megkapta a különleges gazdasági övezet státuszt, ami gyakorlatilag azt jelentette, hogy itt lehetett kipróbálni mindazt, amit országos szinten még nem mertek. Xi Zhongshun pedig szabadon közvetíthetett megállapodásokat Hongkong és a helyi ipar között, felszabadítva az addig politikailag lekötött gazdasági energiákat. Rövid időn belül további 3 különleges gazdasági övezet jött létre Hongkong és Macao közelében. Ezek az övezetek afféle próbaverziós laborokként működtek. Adókedvezményekkel, laza szabályozással, nyitottan a külföldi cégek felé. A modell működött. Nem kis részben azért, mert Hongkong gyorsan felismerte az előnyt. A szárazföld biztosította az olcsó munkaerőt, Hongkong pedig a tőkét, menedzsmentet és a globális kapcsolatokat. A termelés átköltözött, a profit megmaradt. Így indult el tehát Kína egyik legnagyobb történelmi kísérlete, a kommunista parancsgazdaság és a kapitalista vállalkozói energia sajátos ötvözése, vagy ahogy Gan fogalmazott 1982. szeptember 1-én a Kínai Kommunista Párt 12. országos kongresszusának megnyitó beszédében, szocializmus kínai karakterekkel. Az 1980-as évek elejére a reform jelei már nehezen voltak eltagadhatók. Az iskolapadokban, a piacokon és az utcákon megjelenő autókban, ott, ahol korábban szinte csak kerékpárok közlekedtek. Elindult az urbanizáció is. Vidéki tömegek költöztek a városokba, drámaian növelve a termelékenységet. Néhány év alatt dekollektivizálták a mezőgazdaságot, megreformálták az oktatást és az ipart, engedélyezték a magánvállalkozásokat, sőt, Kína még tőzsdét is nyitott. Kína azt tette, amit történelmileg gyakran. Amit helyben működni látott, azt országos méretre nagyította. A modell nem csak működött, hanem terjedt is. A
A korai befektetések jelentős része Hongkongból és a diaszpórából érkezett, és a joint venture-ökön keresztül a nyugati cégek azt hitték, hogy csak piacot vesznek, de közben Kína módszeresen szívta fel a know-how-t. Így állt össze Kína működő képlete. Nem klasszikus piacgazdaság, hanem egy állami tanulógép. Engedélyezett profit, kontrollált kísérletek, gyors másolás. Az eredmény egy egyszerű, mégis hatékony recept lett. Összeszerelni, eladni, tanulni. Majd egyre bonyolultabb dolgokat gyártani. Csak hogy minden rendszer, amely ajtót nyit a pénznek, előbb-utóbb ablakot nyit a visszaéléseknek is. A kétszintű árképzés, a krónikus hiány és a kapcsolatokkal rendelkező pártkáderek együtt azonban ideális terepet adtak a korrupciónak és az arbitrázsnak. Olcsón venni, drágán továbbadni. Az elégedetlenség gyorsan nőtt, különösen az értelmiség körében, ahol egyre többen jutottak arra a következtetésre, hogy a jogállam és politikai reform nélkül a gazdasági modernizáció falakba ütközik. 1988-ban Badajhóban a vezetés rábólintott az árak felszabadítására. Az eredmény hatalmas pánik lett. Készpénzfelvétel, felvásárlás, felhalmozás, ezért 2 héten belül vissza is vonták a reformot, de ekkor már késő volt. Az infláció ugyanis elszabadult. Az állami cégeket költségcsökkentésre kényszerítették, és megjelent egy új, addig ismeretlen szó, siagan, vagyis a leépítés, a munkahely és a szociális biztonság elvesztése. Az emberek biztos munkahely hiányában megindultak. Évente milliók költöztek városokba, Shenzhen pályaudvarára naponta 10 000-ek érkeztek. A vállalkozói energia nőtt, a közérzet romlott. Egyetemi fórumokon és nyilvános vitákon reformerek arról beszéltek, hogy szólásszabadság és jogbiztonság nélkül a gazdasági modernizáció megy a levesbe. Közben tiltakozások törtek ki több városban, néhol leverték, máshol elcsitultak, és ami igazán új volt, sok helyen dolgozó emberek is szimpatizáltak velük. Végül 1989 áprilisában a kibontakozó diákmozgalom elfoglalta a Tiananmen teret, és ezzel elkezdődött a Mao utáni korszak legnagyobb politikai válsága. A Tiananmen tér megtelt, és nem csak diákokkal. A követelések viszont ekkor még mérsékeltek maradtak. A korrupció ellen, átláthatóbb döntésekért, meghallgatásért tüntettek, nem forradalomért. A Tiananmen téri tömegben azonban nem csak politikai düh volt, hanem nagyon is gazdasági. A fordulatot egy vezércikk hozta. A People's Daily újság, amelyet a pártvezetés irányított, és feltehetően Gunn jóváhagyásával jelent meg. A cikk a mozgalmat kommunista ellenes összeesküvésnek nevezte, és kijelentette, hogy a diákok ellenforradalmárok és hazafiatlanok. Május közepén eközben nagy nyilvánosságot kapott állami látogatásra került sor. Pekingbe érkezett a Szovjetunió vezetője, Mihail Gorbacsov. Ekkor, május 13-án a kínai diáktiltakozók éhségsztrájkba kezdtek a téren, ahol eredetileg Gorbacsov fogadási ünnepségét tervezték megtartani. A válság elkerülésére a kormány párbeszédet ajánlott a diákoknak, ám a tárgyalások gyorsan ellenségeskedésbe és kölcsönös vádaskodásokba fulladtak. Ráadásul ebben az időszakban enyhítettek a sajtókorlátozásokon is, így sok külföldi újságíró érkezhetett Kínába, hogy tudósítson Gorbacsov történelmi látogatásáról, és a tüntetések ettől kezdve hatalmas nemzetközi média figyelmet kaptak. Később egy rendkívüli tanácskozáson statáriumot hirdettek ki. Végül június 3-án, miután Deng Xiaoping jóváhagyta az erő alkalmazását, a hadsereg bevonult Peking központjába. Külföldi szemtanúk szerint az áldozatok többsége nem a téren esett el, hanem a nyugatra vezető sugárutak útelzárásainál. Sokan haltak meg a Musidi csomópontnál, mintegy 6 kilométerre a központtól, ahol buszokat állítottak keresztbe egy hídon, majd felgyújtották őket, hogy feltartsák a hadsereg előrenyomulását. Kínai szemtanúk pánikról és rettegésről számoltak be, miközben válogatás nélküli lövöldözés zajlott az utcákon.
Tucatnyi katona is életét vesztette, a Wall Street Journal megrázó történetekről számolt be. A tértől nyugatra fekvő egyik kereszteződésben egy fiatal katona holttestét, akit halálra vertek, meztelenre vetköztetve egy busz oldalára akasztották. Egy másik katona holttestét a tértől keletre egy kereszteződésben lógatták fel. Magát a Tiananmen teret június 4-én a hajnali órákban ürítették ki. A brit nagykövet Richard Evans beszámolója szerint Gan Xiaoping feldühödött és megdöbbent a vérontás mértékén, és Li Penget vádolta azzal, hogy felháborító módon elrontotta a katonai műveletet. Ennek ellenére, ahogy pályafutása során gyakran, Gan végül igazolta a gyilkosságokat. Azokat, akik együtt éreztek a diákokkal, megalázó önkritikákra kényszerítették, jól lehet a sok ember haláláért semmiféle bocsánatkérés nem hangzott el. 1989 után a párt egy dolgot engedett el végleg: a politikai kísérletezést, a gazdasági kísérletezést viszont ipari méretre nagyította. A Tiananmen téri események után Gan formálisan hátralépett, de a stratégiai irányokban továbbra is ő volt a végső hivatkozási pont. Egy kompromisszumos jelölt, Jiang Zemin került hatalomra, de Gan Xiaoping szellemisége még mindig meghatározó maradt. Gan ösztönzésére Jiang felgyorsította a reformfolyamatot, és a 14. pártkongresszuson bevezette a szocialista piacgazdaság fogalmát, és a különleges gazdasági övezetek kísérletét Shanghai-ra is kiterjesztették. Gan végül 1997-ben 92 évesen halt meg. A 90-es évekre Kína új szerepbe lépett. A Made in China nem címke volt, hanem jelmondat. Nyugati cégek tömegesen telepítették át ide a gyártást az alacsony költségek miatt, ruházatot, elektronikát, mindent, amit lehetett. A világ műhelye nem egy döntéssel született meg, hanem konténerről konténerre. Ez a fogalom tette lehetővé, hogy Kína belépjen abba a szerepbe, amelyről a világ hamarosan megismerte. 2001-ben pedig Kína belépett a WTO-ba, és ezzel a Made in China többé nem csak jelenség volt, hanem intézményesített világrendszer szerep. Kína tehát már nem csak gyártott, hanem egy szabályrendszerbe is belépett. 1997-ben Hongkong és 1999-ben Macau tért vissza Kínához, előbbi a brit, utóbbi a portugál gyarmati uralom alól. A 90-es évek végén közben állami óriásvállalatokat szerveztek át és zártak le, ez volt a növekedés kevésbé fotogénára. Az új évezred elején pedig új kínai technológiai cégek, mint az Alibaba, a Huawei és a Tencent léptek ki a világpiacra. Ma az Alibaba a világ 10 leggazdagabb vállalata közé tartozik, a Google-lel, az Apple-lel és az Amazonnal vetélkedve. Az otthoni növekvő jólét egy hatalmas kínai középosztály kialakulását hozta magával. A történelem mozgásban volt. A kínai csoda legkevésbé romantikus motorja pedig az infrastruktúra lett. Az autópályák, kikötők, vasút, később nagysebesség, mert a világ műhelye attól hatékony, hogy az áru időben odaér a hajóra. Kína pedig valóban kaput nyitott, csak varázsige helyett logisztikával, internettel és exporttal. 1998-ban a lakásreform pedig tömegeknek teremtett először vagyont, az állami lakások piacosítása egyszer emelte a középosztályt és indította be az ingatlanfüggőséget. 2002-ben Jiangot Hu Jintao váltotta, egy bürokrata, akit Gan már korábban vezető szerepre készített fel. Hu nem új modellt hozott, hanem működtette azt, amit elődei felépítettek. Ekkorra a reformmodell felülkerekedett a konzervatívokon, és gyökeresen átalakította a kínai társadalmat és gazdaságot. Ugyanakkor ezzel együtt hatalmas társadalmi különbségek jelentek meg gazdagok és szegények között, valamint elképzelhetetlen méreteket öltött a korrupció. És így érkezett meg Kína a 21. század küszöbére. A kérdés már nem az volt, hogy Kína felemelkedik-e, hanem hogy milyen világrendet épít maga köré, és milyen áron. A 2012. novemberében hatalomra kerülő Xi Jinping alatt Kína nem visszafordult, hanem irányt váltott. A gazdasági modernizáció maradt, de a politikai központosítás látványosan felgyorsult. A társadalmi alkú pedig világos. Stabilitás és jólét a lojalitásért cserébe. Így érkezett meg Kína a 21. század harmadik évtizedébe. Erősebben, mint valaha, de egyre élesebb kérdéssel. Meddig tartható fenn az egyensúly a növekedés és szabadság, globális súly és belső szigor között? És vajon a 21. században Kína alkalmazkodik a világhoz,
vagy a világ tanul meg alkalmazkodni Kínához?